Halló, sziasztok, szép estét minden magyarnak határon innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Nézzük is a fontos meetinget élőbe, ugye a kamatlábemelés adat már kijött, 4%-ot 25 bázispontot emeltek, na de szerintem most jön majd az egyórás magyarázkodás, arról, hogy miért nem lesz több kamatlábemelés. Na mindjárt meglátjuk, nézzük, csak George már kezdte-e az adást, vagy hogy az egyáltalán élőbe, vagy a fontosat kell majd nézni. Itt van, George is hozzá élőbe, jó. Na akkor legyen is így. Hello, hát élőt kérek. Jó? Oké, egyelőre akkor legyen itt a háttérbe, és akkor azzal akartam kezdeni, hogy az előző részek tartalmából azt mondja, hogy ugye már volt itt, novemberben kezdték el, akkor még jobban csökkentették az inflációt, novembertől már hol volt a kamatláb adat? Kamatláb még november másodikán még 0,75%-ot emeltek egyetlen alkalommal, vagy nem mindegy, tehát nem többször, na mindegy. Egyszer 0,75-öt emeltek, akkor utána azt mondja, hogy decemberben már csak 0,5-öt emeltek, januárban már csak, vagyis januárban nem volt, februárban már csak 0,25-öt emeltek, akkor most is csak 0,25-öt emeltek. És már november óta mondja Jerome Powell, hogy... na jó, majd a színeket eldöntöm. Oké, november óta mondja, hogy lassan már le fognak állni, ilyen 5% körül meg fognak állni a kamatláb emelésen, meg a legfontosabb ugyebár az elmúlt hét során ugyebár csődbe ment egy csomó bank, úgyhogy amiatt sem emelhetik a kamatlábat, ha emelik a kamatlábat, még több bank megy csődbe. Jó, egyszer, meg akkor másik, amit még mondani akartam, jó legyen itt George. Igen, előző részek tartalmából, miket írogattam fel ilyen általános dologokkal, hogy tisztában legyünk előtte. Hol volt nekem FOMC meeting? Itt voltak. Igen. Tehát ugyebár az csomószor el lesz mondva, hogy az a feladata a Jerome Powellnek, az USA központi bankjának, hogy az árstabilitást fenntartsa meg a munkaerőpiacot. Tehát az a lényeg, hogy árstabilitás az egyenlő 2%-os mesterséges infláció, 2%-os pénzrontás minden évben, ugyebár a rejtett adó. A mesterséges infláció a másik oldalról, és akkor azért csinálják ezt a rejtett adót, a mesterséges inflációt, a pénzrontást, hogy a vásárlóértéke mindig mindenkinek csökkenjen minden évben, nehogy annyi kenyeret tudjon venni még a megnövelt fizetéséből sem, mint tavaly, és akkor élete végéig az államnak fog dolgozni, az államnak a szolgája lesz. Ez az egyik, szoktak még olyanok lenni, hogy használjuk az eszközeinket, ja itt is van. Használjuk az eszközeinket kifejezés, ezt még egy csomószor el fogja mondani, semmi eszköz, annyi van, hogy tudják manipulálni a kamatlábat. Az eszközük a kamatláb manipuláció, jó, ezt már összefoglaltam a múltkor is itt. A további adatok elemzése után fogunk majd legközelebb is döntéseket hozni, ezt fogja még sokszor mondani. Jó, oké. Kb. Ezek voltak az alapok, és akkor lassan már tényleg kezdődik, az előző részek tartalmából ennyi a fősztori. De itt meg miért csúszik mindig az élő? Kerülj már helyedre. Jó. Na és akkor nézzük is. Ja, most az AGX, most az még CFX is megpillant, az AGX az nagyon kezdett indulgatni mai nap folyamán, az fix. Na várjunk, a hangot is el kell majd kapni, pár perc, mondja George is, hát már 29 van. Egy fél perc múlva, hát egy-két perc, aztán már jön JP. Pok. Ádám is nagyon szívesen hozom itt mindenkinek itt az infókat. Na jó, lassan tényleg kezdünk. Na mi lesz? Jeromos? Az jó. Lág Norbi, Jeromos. Jó név az is. No, that's not my house. No, I'm not. Oh, here we go. Na, aha, kezdünk. Let's get this going. I have to ring the bell. Na, mikor nyílik az ajtó? Nagyon szívesen, Dávid. Jönnek itt a köszönetem a kitartó munkámért. Jó kis esti programmal ez az egész. Híradó, Kripto Piaci Áttekintés, fontos meeting, egész estés 2-3 órás program van ma. Közönségtali mikor esedik, és lassan tényleg el kell kezdeni beszélgetni róla, már mindjárt áprilisban, valahogy május körül már kéne szerintem szervezni, május vagy június ilyesmi, ahogy jönnek a jó idők. Na, de nézzük a fontos meetinget, arra majd visszatérünk. Good afternoon.
És üdv mindenkinek a köreinkbe, aki most csatlakozott. A bankszektorról hagyj beszéljek, mielőtt elkezdem. Az elmúlt 2 hétben kis bankoknál volt sok gond. Izoláltuk, elkülönítettük a banki problémákat. Nem áshatja alá a teljes bankrendszerbe, a piramis játékba a hitet, mert mi már mindent rendbe tettünk. Egészségesek a bankok, bla bla bla. Ezért kapcsolatban a kincstárral meg a FDIC-szel együttműködve próbáljuk megvédeni az USA gazdaságát, és erősíteni a hitet a rendszerünkben. Biztosítjuk, hogy mindenkinek biztonságban van a pénze. A banktámogatási programot is megalapítottuk, hogy biztonságosan tudjunk, ugyebár a valóságban fedezet nélküli pénzeket adni a bankoknak, amikor csődbe mennek a piramisjátékok. Jó, majd adunk pénzt a bankoknak, jaj, de jó, nagyon rendesek vagyunk, kisegítünk mindenkit. Nagyon csengő a bankrendszerünk, nagyon ellenáll a bankrendszerünk, olyan jó piramisjáték, hogy nagyon. Jobban a körmére fogunk nézni a bankoknak ezen túl. Elköteleztük magunkat, hogy megtanuljuk ebből az epizódból, hogy mi minden történt. Hát nem piramisjátékra kéne építeni a bankrendszer, de hát arra szokás már évszázadok óta a központi hatalmak részéről. Az infláció túl magas maradt, a munkaerőpiac még mindig erős. Értjük, hogy nehéz, nem jó a magas infláció, de majd levisszük a 2%-os mesterséges inflációs célunkra. Ez az árstabilitás, amit az elején mondtam, az nekik a dolguk. Anélkül nem működik a gazdagság. Igen, hogy nem tudunk mindenkit dolgoztatni élete végéig, hogyha ezt nem érjük el, nem tartjuk fent azt a műinflációs rendszert. A GDP 0,9% alá csökkent, a fogyasztóknak a költekezése megnőtt, ez majd változhat még az év folyamán. Az ingatlan piac az gyengül, magasabbak az ingatlan kamatok. És igen, fix befektetések sem mennek túl jól. Jaj, nem mit mutogatnak? GDP növekedés, változás. Hát valami 2%-os GDP-t mondanak, majd azt mondják, hogy most vagyunk olyan fél százalékon, aztán majd megyünk 24-re, majd 1%-os GDP lesz, aztán meg majd 2%-os GDP-t fognak rajzolni már 25-től. És még mindenki fél attól, hogy a GDP csökkenni fog, de hát amúgy ők meg magasabbat rajzoltak. Munkaerőpiacsal kapcsolatban az elmúlt hónapokban erős volt a munkaerőpiac, 350 000 munkással lett több. A munkanélküliségi ráta alacsony volt februárban, 3,6%. Egyre többen dolgoznak, a fizetések is növekednek, a fizetések is növekednek annyira már szerencsére, ők ezt szeretik. De még mindig azért kéne, több üres munkaajánlat van, állásajánlat, mint amennyire jelentkeznének. Munkanélküliségi ráta, jó, az most majd itt fog tartani, egy 4-5%-on, aztán majd hosszú távon, majd 2026-tól valamikor majd le fog menni 4%-ra, jó? Az infláció a hosszú távú mesterséges 2%-os célunk fölött van. Januárban a mag PCI adat 5,4%-ot nőtt. Igen, a Core PC, a Mag PC adat az energia meg az élelmiszer árak nélkül 4,7%-ot nőtt februárban. A sima inflációs szám az 6% volt. Vagy 5,5%, vagy micsoda, mi az 5,5? Na mindegy, erről lemaradtam.
És még mindig úgy látjuk, hogy lehet, hogy magas marad majd az infláció. PC infláció, na, ő inflációjuk most 3%-on, hát azt mondják, hogy 3% lesz most valahogy 5-ön, majd akkor lerajzolják, meg 24-re meg már 2%-ra rajzolják, utána 25-26-ra már csak 2%-ra lesznek ezek a számok rajzolva. A magas infláció ellenére is a hosszú távú elvárások azok stabilak, meg ez az kb. Azt mondja, háztartások, meg a pénzügyi piacok minden rendben van. Maximum munkaerőt, meg árstabilitást ugyebár kell garantálni, infláció, pénzrontás, élete végéig dolgoztatni mindenkit, valóságban ezt jelenti. A szegényeknek nincs elég pénzük, hogy már megéljenek manapság. We are highly attentive to the risks that high inflation poses to both sides of our mandate, and we are strongly committed to returning inflation to our 2%. Hát a magas inflációt nem szeretjük, a 2%-os mesterséges inflációt szeretjük, mert ugye már a lényeg, hogy ha magasabb, akkor már népnek is feltűnik, hogy mi az Isten ez. 2%-kal még meg lehet vakítani őket simán. Ezért emiatt 4%-kal növeltük a kamatlábat 25 bázisponttal. Az előző FOMC-os meeting óta a gazdasági mutatóink erősebbek, mint voltak, de úgy gondoljuk, hogy az események, amik a bankrendszerben történtek az elmúlt 2 év során, azok valószínűleg azt eredményezik, hogy a háztartások még szarabb helyzetbe kerülnek, mert nem kapnak majd annyi hitelt, meg ilyenek. El kell majd döntenünk ennek, hogy mi lesz a hatása. Ennek eredményeképp. Nem gondoljuk, hogy továbbá is kamatlábat kéne emelni, hogy megállítsuk az inflációt. Most nem fogunk kamatlábat emelni, úgy látjuk. Majd óvatosan figyeljük mindig a beérkező adatokat, meg a hitel, meg a gazdasági tevékenységet, meg blablabla, minden adatot nézünk majd. Na, jönnek a pöttyeik. Ez az Federal Funds Rate, hát ezt nem is tudom, a központok ennek a támogatása, vagy mi, de ez is valami inflációs bigyó. Ja, ez a kamatláb jó, hogy most akkor 5% fölött van majd. Jövőre már lerajzolják 4%-ra, 25-re 3%-ra, 26-ra meg már 2 meg 3% közé lesz rajzolva. Erre csak egy kicsit változtak a decemberi előrejelzésünkhöz képest. These projections are not a committee decision or plan. If the economy does not evolve as projected, the path. Tehát ez ugyebár semmi nem garancia, ez egyáltalán nem biztos, hogy így lesz, hogyha nem így megy a gazdaság, akkor majd nem így lesznek a számok, ennyi. Valamit csináltak, de ez egyáltalán nem garancia. Majd nézzük az adatokat, folyamatosan hogy jönnek az adatok, aztán majd az alapján további lépéseket hozunk. Elköteleztük magunkat, hogy igen, tartsuk a 2%-os mesterséges inflációs célt hosszú távon. Igen, kicsit a GDP nem fog úgy erősödni, nem lesz olyan erősödés, hogy visszafogjuk az inflációt. Maximum foglalkoztatás, meg árstabilitás. Pénzrontás, hogy mindenki érte végig dolgozzon magyarul. Minden, amit teszünk, az a népért van. Jaj, akkor a hazugságot. Na, jöhetnek a kérdések. Mondja George is, hogy nagyon bikás volt a vége. Aha, a banking szektor, középbankok mennyire terjedhet tovább a csőd hullám. A bankrendszer az nagyon rendben van, jaj, az olyan csengő pénz, az nagyon-nagyon fasz a bankrendszer. Igen, mutatjuk is, ugyebár behazudtuk itt mindenkinek, hát ezt én teszem hozzá, hogy ugyebár mindenre tudunk garanciát adni, mikor egyáltalán nem tudnak, és akkor most már minden szép és jó, higgyel mindenki. Jó, meg majd valami szabályozni is fogják, körmére néznek azért majd jobban a bankoknak most már. Mennyire gondoltátok meg komolyan, hogy megállítjátok a kamatlábemelést?
you see the decision that we made, which I'll say a couple things about. First, it was supported by a very strong consensus, and I'll be happy. Összességében mindenki támogatta, hogy állítsuk meg a kamatlábemelést. The intermediate data on inflation and the labor market came in stronger than expected, and really Inflációs meg munkaerőügyi adatok erősebbek voltak, mint gondoltuk. Növeltük volna a kamatlábot egy pár héttel ezelőttig. Csak hát jött, gondolom, mindjárt mondja, hogy jött a bankcsőd, azt akkor most nem akarják a piramis játékot bedönteni. Mosolyog a riporter is. Elköteleztük magunkat, blablabla, szokásos szöveg, levigyük a 2%-os mesterséges inflációra a szintet. És igen, a tetteink, a szavainkat mutatják, hogy azt csináljuk mindent. Jó. De hát szarabb lesz, ugyebár bankokon szigorítunk, nem fognak tudni úgy hitelt felvenni az emberek majd. És akkor ez most ugyanúgy működne, mintha mi kamatlábat emelnénk, de nem fogunk többet kamatlábat emelni. De hát ugye ez se biztos, de nem tudunk semmit biztosra mondani, csak ezt tippeljük. Mi? Akkor most mégis mondott egy talán, de hogy talán azért lehet, hogy esetleg lehet, hogy lesz még majd kamatlábemelés. Most akkor lesz, vagy nem? Majd mindig figyeljük a beérkező adatokat, blablabla. Hát jó, ebből úgyse lesz már kamatlábemelés. Oké. Mr. Chair, can you explain the difference between ongoing rate increases and firming? Does firming imply a rate increase per se? Meg tudná magyarázni a folyamatos kamatlábemeléseket, meg a firminget? Nem tudom, mi az a firming. Szerintem a kamatlábunk a lényeg. A folyamatos, a folyamatban lévő a fontos szó, hogy folyamatban lévő kamatlábemelések. Lehet, hogy nagyon kis hatása lesz már csak ezeknek. Az infláció erős lesz, akkor majd lehet, hogy mások fognak kinézni a dolgok. Lehet, hogy majd nem hagyunk annyi hitelezést. És lehet, hogy majd nem kell kamatlábbal játszani, hogy hát a bankokat akarják most már visszafogni egy kicsit, nem a kamatlábemelést már nem nagyon akarnak. Az elmúlt kamatlábemeléssel kapcsolatban a makrogazdasági kimenetelekre koncentráltunk, a hitel szűkítésekre vagy megszorításokra koncentráltunk. A bankokra koncentráltunk, hogy ugyebár nehogy már csődbe menjen a piramis játék. Mert annyi hitelük van. Jó. George mondja, új létesítményt is létrehoznak, pénznyomtatót. 2 hete még azt mondtad, hogy magasabb lesz a kamatláb, igen, ez még a bankcsőd hullám előtt volt. Your forecasts or those of your colleagues or those of the board staff incorporated today a material tightening on credit availability because of the stress in the banking sector, or are you waiting to see it in the data before you incorporate that potential tightening into your forecasts? Hát most a bankszektor miatt léptetek, vagy úgy általánosságban? Hát persze, hogy a bankszektor miatt léptek, azért amiatt nem lesz már most nagyon kamatlábemelés. Na, mondja Jerome Powell, elmondom, hogy mit hallottam. Azt hallottam, hogy egy csomó ember azt mondja, hogy szűkíteni fogunk. Ennek ugyanellen lenne a hatása. És akkor így már nem kell több kamatlábemelés, hogyha hát ez, hogy a bankokat fogják, megszorítások lesznek a bankoknál, így akkor nem kell kamatlábat emelni, azt mondja. És ez a kettő szinte ugyanazt fogja elérni. 12 nappal ezelőtt, próbáltuk el, de ez olyan friss, ez a bankpánik, csőd. Nagyon nehéz volt itt a bizonytalanságba.
in the first part, the first 5 weeks of the intermediate period, pointed to stronger inflation and stronger labor. Az első 5 hét az erősebb inflációs adatokat, meg munkaerőpiaci adatot mutatott. Akkor emeltünk volna magasabb kamatlábat, ez lett volna valószínűleg. De most majd így hozzuk helyre. Is going to be enough to sustain the kind of tighter financial conditions that you believe will be necessary without doing significant damage to the banking sector? Have you, for example, considered... Aha, mi lenne, hogyha még kamatlábat emelnétek, nem féltek attól, hogy csődbe megy a többi bank is? Tighter financial conditions that don't accelerate deposit erosion, for example, from banks. Aha. És ha megszigorítjátok a banknál szabályozásokat, nem fogják akkor is kivenni az emberek a pénzüket, vagy ilyenek? George is mondja, nem tudnak más csinálni, ennyit tudnak csinálni kamatláb manipuláció. És majd a bankok jó, majd ők kezelik az egészet, majd jó lesz minden, azt mondja Jerome Powell. I wanted to ask, you, along with the FDIC and the Treasury, the Fed Board decided to invoke the systemic risk exception to allow uninsured depositors to be protected at these two banks. And I was just wondering if you could speak to why that decision was made. Was it purely a két bankot fedeztétek, de miből jött ez a döntés? Valami gazdasági fertőzés, vagy pénzügyi fertőzés, tovább fertőzték van a többi bankot is? Hát igen, hogy tovább fertőzhették volna a többi bankokat szélesebb körbe. El tudnál mondani, milyen szerepet fogsz betölteni a Fednek, a központi bankjának a nyomozása során? Meg a szabályozásokkal kapcsolatban? I realized, right away that there was going to be a need for a review. I mean, the question we were all asking ourselves over that first weekend was, how did this happen? Aha, jó, igen, rájöttem, igen, én is, hogy valamit felül kéne, a saját körmünkre is rá kéne nézni, mert elmúlt hetekben rájöttem, hogy az Istenben történhetett ez, ugyebár, hogy kiderült majdnem a piramis játék. Az én szerepem az, hogy bejelentsem, ennyi a feladatom, hogy bejelentsem. És nem fogok én itt dolgozni, meg semmiben részt venni. Mondja George, hogy valaki kérdezze már meg tőle, honnan jön a pénz, kérdezze már meg valaki, honnan jön a pénz. A februári fontos meetinggel kapcsolatban azt mondtad a februárin, hogy diszinflációt mondtad már, vagy 9-szer elmondtad, hogy diszinfláció. Még mindig tartod ezt a szót? Igen, mert 10-szer megkérdezték tőlem, hogy mi lesz a diszinflációval. Abszolút, ugyanott tartjuk, igen. Ugyanaz a sztori. 3 hónapja jó, az infláció csökken. 6 hónapja lassan csökken az infláció. Hát meg kisebbre rajzolják. A kórinflációs adatban valami a leasingelések, azok is csökkentek, meg ilyesmi. A nem ingatlan de még mindig a munkaerőpiacon még mindig nem látják a gyengülést. De még mindig erősnek mutatja magát az infláció. And are you not seeing more coming from that because you don't know, or because you just don't want to have Mi volt ezzel a hitelcső történettel? Úgy néz ki, hogy még kicsit örültek is neki. A great deal of literature on the connection between tighter credit conditions, economic activity, hiring and inflation. A hitelezés, a gazdaság, meg a munkaerő felvétel közt van egy csomó leírás, meg könyv róla, meg minden. We don't really see it yet. So people are making estimates, people are publishing estimates, and it's very kind of rule of thumb guesswork almost at this point. Hát, ezt nem is tudom. Arról beszél, hogy az emberek csak tippelgetnek jobbra-balra, semmi sem biztos most jelenleg. As we go forward, as we think about further rate hikes, for us, we will be paying attention to the actual unexpected. De a jövőbeni kamatláb emelésekkel kapcsolatban majd figyelni fogunk, mindenre.
Hi, Chair Powell. Gina Smilik from the New York Times. Thank you for taking our questions. I wonder if you could talk a little bit, I know that you've got your internal review coming, but I wonder if you could talk a little bit about what you think happened with oversight at Silicon Valley Bank, and whether Szerinted mi történt a Szilícium Völgy bankkal, és mit kéne megváltoztatni a banki szabályozásokon, hogy ez többé ne történhessen meg? És hogy tudjátok garantálni, hogy a nép az higgyen a bankrendszerbe? So at a basic level, Silicon Valley Bank management failed badly. Alapjáraton a Szilícium Völgy banknak csak az igazgatói voltak rosszak, csak azok buktak el. Nem védekeztek a rizikók ellen. Mások látták ezt a rizikót, meg közbeléptek. Ugyebár az USA államkötvényekkel tették csődbe a Szilícium Völgy bankot, ők csinálták, de most mondja, hogy a Szilícium banknak az igazgatói voltak a hülyék, hogy hittek a kormánynak. De hát csomóan ki akarták venni a pénzüket, ilyen nagyon ritkán van a történelemben, úgyhogy ez felháborító, hogy képzelik, hogy ki akarják venni ennyien a pénzüket, hát ez a bank nem arra van kitalálva. Nekem egyedül az az érdekem, hogy kitaláljuk, hogy történt ez az egész. Hát a piramis játék előbb-utóbb mindig kiderül, hogy ez piramis játék. És hogy majd kitaláljuk, hogy milyen szabályozásokat kell érvénybe léptetni, hogy ez ne történjen meg újra. Nem tudok semmit mondani erről, a saját nézeteimet nem mondhatom el. Majd a jövő héten valaki fog erről valamit beszélni. Ezek teljesen átláthatóak lesznek ezek a jelentések mindenki számára. És valószínűleg ebben a jelentésben majd adnak ilyen ajánlásokat, hogy milyen szabályt kéne bevezetni, azt majd megnézem, azt lehet, hogy bevezetem. Jó, ezek nem gyengeségek, egyáltalán nem gyengeség a bankrendszerben, egyáltalán nem gyengeség, hogy kiderült a piramis játék, nem gyenge a bankrendszer, egyáltalán nem gyenge. And again, supervisors did get in there, and they were, as you know, obviously, they were on this issue, but nonetheless, this still happened, and so that's really the. És voltak, akik megfigyelték a bankot, hát de ez mégis megtörtént, hát. Radio and television. You've been very consistent in saying that the Fed would be raising interest rates and then holding them there. Nagyon 1000 éve mondjátok, hogy növelitek majd a kamatlábat, de aztán megállítjátok és kitartjátok egy ideig. In May, and then every meeting the rest of this year they're pricing in rate cuts. A piacok már csak májusra számítanak kamatlábemelésre, esetleg utána meg már kamatláb csökkentésre számítanak, szóval. Tehát szerinted most milyen irányba kéne menni? Hát mindenki lassú növekedésre számít most. Kereslet, kínálat, hogy kiegyenlítse egymást, vagy aranyközéputat elérje. I would just say, as always, the path of the economy is uncertain, and policy is going to reflect what actually happens rather than what we write down in the SEP. But that's not our baseline expectation. Well, if I could follow hát nem nagyon volt itt válasz. As you look forward into the rest of the year here, az év további részére mit látsz? Azt mondod, hogy például az 5,1%, amit november óta mondott, hogy ott megállítjátok a kamatlábat. Ez elég lesz szerinted? Vagy csak azért mondtátok ezt, mert amúgy fogalmatok sincs, hogy meddig kéne emelni, azt mondtatok valami számot. Ez adon fog múlni. Tehát mi arra figyeltünk most, hogy mi történik a bankokban.
effectively doing the same thing that rate hikes do. So in a way that's És úgy látjuk, hogy igen, hát hogyha a hitelezést itt a bankoknál, nem tudom, hogy a bankoknál mi, hát mennek csődbe a bankok. Az most helyre hozzak. Na jó, mindegy, ugyanarra jut ki megint, hogy ők a bankokat akarják, szigorítani akarják a banki szabályozást, hogy szerintük akkor majd az ugyanannyit ér, mint hogyha emelnék a kamatlábat. És akkor le fog majd állni a gazdaság, vagy megáll, vagy lelassul. In the meantime, obviously at the end of the day, we will do enough to bring inflation down to 2%. A lényeg, hogy a legvégén majd, amikor elérünk oda, akkor biztos, hogy el fogjuk érni a 2%-os műinflációs célunkat valamikor. Hi, Chair Powell. Rachel Siegel from the Washington Post. Thank you for taking our questions. I know we've talked a bit about how Silicon Valley Bank was unique to a certain sector of the economy. Tudom, mondtad, hogy mennyire egyedi volt a Szilíciumvölgy bank. De mi van az ingatlanpiaccal? Jó, és tegnap Raúl Paul is mondta, hogy ingatlanpiaccal ott még vannak bajok. Kereskedelmi ingatlanokat senki nem bérli, ott üresen konganak. A bankoknak egy csomó kereskedelmi ingatlanjuk van, és akkor ott áll bennük a pénzük. Na, erről kérdezik most Jerome Powell-t is. Commercial real estate mondják is, igen. Tudunk róla, hogy nem igazán van kihasználva. Jó, de a bankrendszer olyan ellenálló, egy csomó pénze van a bankoknak, ugyebár üresen kongó ipari épületekben, meg mindenféle kereskedelmi épületekben, de ettől csodálatosan rendben vannak, senki ne aggódjon, nagyon rendben vannak a bankok. És független nyomozásokat fogunk majd indítani az egész üggyel kapcsolatban itt a bankoknál, meg minden. Amikor a bankok csődbe mennek, akkor van nyomozás utána, igen, természetesen. Thank you, Mr. Chairman. Edward Lawrence from Fox Business. Inflation has been rather sticky, so do you need help from the fiscal side to get inflation down faster? Az infláció elég magasan tartja magát, kell-e pénzügyi segítség, hogy levigyétek? Nem adunk tanácsokat, azt feltételezzük, hogy... Hát azt feltételezzük, hogy majd itt a manipulációk, azok majd eljönnek az ajtónkhoz. A USA központi bankja felelős ezért, a kamatlábnak a manipulációjáért. És ma majd elérjük a 2%-os mesterséges inflációt egyszer. Tehát a költekezés az pont az ellenkezőjét csinálja, hogy mentitek meg a bankokat a 100 billió dollárokkal, pont az ellenkezője, az növeli az inflációt, akkor miről beszélsz? A költekezés természetesen hatalmas volt a Covid közben, és aztán már leállítottuk a költekezéseket azóta. Nem ettől van infláció, a federatéki pénznyomtástól nincs infláció. Az, hogy megmentettük a bankokat 300 billió dollárból, az nem csinál inflációt. Az nem a federatéki pénznyomtástól, az csak a valóság. De ez itt a színház. Miért hoztátok létre ezt az új banktámogató programot? Expansion of the discount window, changing the terms of the discount window that's been around a long time. And second, can you discuss the Fed's role in the FDIC guarantee of uninsured depositors? És mi nektek az USA központi bankjának a szerepe itt a garanciavállalásba, itt a nagyszabású fedezett hazudozásba? Sure. So 13.3 seemed like the right. We have a little more flexibility under Section 13.3. We've done quite a lot under discount window as well. Nem tudom, ez a 13.3, mindegy 13-as 3-as paragrafus. Really no magic to that. It's only available in unusual and exigent circumstances. Jaj, hogy extra eseményekkor azt is lehet használni ilyen hülyeséget. Az alapján tudták létrehozni ezt a bankfedező alapot. We're lending to the, in effect, we're lending to the bridge bank. So that's where the funds came from, and it's a loan that's 100% guaranteed by the hídbankoknak hitelezünk, innen jönnek a pénzek, 100% garancia van rá. Hát, ez sem volt egy 100-as válasz. Honnan jön a pénz? Gyorsan, vagy kérdezzétek már tőle hozzá, honnan jön a pénz? The SEP suggests one more rate hike, as does the change in the language in the statement. Hát már csak egy kamatláb emelésre számítanak a piacok. Tehát a kamatláb emelési ciklusnak lassan vége lesz. Mert megkötöttétek a kezdeteket, hogy tényleg biztos, hogy vége lesz majd a kamatláb emelésnek, vagy nem kötöttük meg, akármi lehet. Hát egyelőre, ahogy említettem is, úgy látjuk, hogy talán
Hát, akkor igen, nem hagyjuk majd annyira hitelezni a bankokat, és akkor ugyanaz a hatása lesz a gazdaságra, mint hogyha mi emelnénk a kamatlábat. De közben nem mennek csődbe a piramis játékok. Na, user or tools, mondjad már a user or tools. Végső soron, használjuk, végső soron elérjük a 2%-os mi inflációt. Ugyanazt mondja mindig 8-szor. Hi, Chair Powell. Thanks for taking the question. Kyle Campbell with American Banker. I have a couple questions about the balance sheet. Na, a pénzügyi mérlegetekről kapcsolatban van pár kérdésem. The financial supports that the Fed is extending through the discount window and through its enhanced lending facility might be at odds with the objective of reducing the balance sheet. And I'm also curious what your thoughts are on fogtak egyáltalán csökkenteni a pénzügyi mérlegeteken? distribution of them throughout the banking system, and at what point you might be concerned about it being scarce for certain banks. Hogy osztjátok meg szét a bankrendszer, bankoknak a pénzt, meg ilyenek? Az emberek a pénznyomtatásról, meg a csökkentésről, a QE-ről, meg QT-ről másképp beszélnek. Jaj, de más a hatása, hiába, hát mi növelhetjük, nyomtathatjuk fedezet nélkül a pénzeinket, de majd mi mondjuk meg, hogy az mit jelent a valóságban. Feltoljuk az árakat, de letoljuk a kamatlábat. Ideiglenesen majd megmentjük, fedezzük a bankokat. Úgy hisszük, hogy ez majd működni fog. Jó, hát ez működik. Hogy osszuk szét a pénzeket a bankok közt azzal kapcsolatban? Nem látunk semmi, hogy tartalékba, fedezetbe hiány lenne, hát persze, hogy ezt kell hazudni. Nagyon működik a programunk, nagyon rendben vagyunk, minden rendben van. Nem látunk semmi bizonyítéket arra, hogy nem lennénk szuper rendben. Hi, Chair. Katarina Saraiva with Bloomberg News. The minutes of the January-February meeting, the last meeting, indicate that you discussed the possibility of runs on non-bank financial institutions and the impact of large unrealized losses on bank portfolios. Can you talk a little bit more about that discussion, kind of what was talked about? Nem bankokból is kivennék a pénzeket, még ilyeneket mondtál februárban, mikor mondott ilyet? Ezzel kapcsolatban mondom, nem tudom, hogy ennek van-e kriptókhoz köze, vagy mi a lényeg ennek a kérdésnek. Hát én se, hát ő is mondja, hogy őszinte legyek, nem emlékszek, hogy ilyenekről beszéltük volna februárban, hát én sem emlékszek rá, nem tudom, miről beszél az asszony. De voltak prezentációk a kamatláb rizikóról, meg minden az újságban. És hosszú távú értékpapírokba próbáltak az emberek, ugyebár csomó pénzt vesztettek rajta. Hát azt már direkt nem mondja, hogy az állampapírban, az USA állampapíron buktak meg most a bankok, mert azzal szivatták meg őket. Repeatedly and was escalating, but nonetheless what happened, and so that's really the purpose of one way to think about the review that Vice Chair Barr is conducting is to try to understand how that happened and try to. Ami történt, megtörtént, annyit tudunk csinálni, hogy megpróbáljuk megérteni, hogy miért történt, miért derült ki a piramis játék egy kis időre. De a múltban nem láttunk ennyire, nem olyan nagyon nem rohantak az emberek, hogy kivegyék a pénzüket a bankból. Can you confirm whether or not the board knew about these escalations by the examiners in San Francisco? Mi a San Francisco-i Hát erről úgyse tudja, hogy mi a San Francisco-i vizsgálóbizottsággal, jó? Simon Urbanovich from The Economist, thank you very much. Chair Powell, you've stated twice today that all depositors' savings in the bank. Kétszer is elmondtátok, hogy mindenkit megmentetek, az összes betétest megmentitek az USA-ba. Nem a kongresszusnak kéne ezt mondani?
Ha egy 1 billió dollár alatti piaci értékű bank csődbe megy, akkor azt is garantáljátok, hogy mindenkinek odaadjátok a pénzét? Annál többet mi nem mondtunk, mint csak annyit mondtunk, hogy megvannak az eszközeink arra, hogy majd megvédjük a gazdaságot a súlyos károktól a pénzügyi rendszerbe. És fel vagyunk készülve, hogy használjuk az eszközeinket. Szóval a betétesek azok azt feltételezhetik, hogy biztonságban van a pénzük, csak feltételezhetik. I was wondering if you could give us a little bit more color. You gave just a little bit of color. You said during the first week of the Silicon Valley weekend, you said the question you guys asked was, how did this happen when you saw... Igen, amikor csődbe ment először a Szilíciumval, azt kérdeztétek, hogy történhetett ez meg. És ezen csodálkozok most itt a UBS meg a Credit Suisse ugyebár kényszerházasságán. Hogy megnyugodtatok, mindenki fellélegzett, amikor a kényszerházasságot megcsinálták. Tehát mi csak követtük, vagy láttuk itt távolról, hogy a svájci kormány az mit lép. És úgy látjuk, hogy hát ez nagyon pozitív, hát így nagyon rendben van minden most már. És a piacok elfogadták, igen, mindenki benyelte itt a hazugságot. Úgy hittük még a hét elején, hogy nem tudjuk, hogy lesz eltérőnek rendben a dolog, de most már úgy látjuk, hogy minden rendben van. Hi, thank you, Chair Powell. Nicole Goodkind with CNN Business. In the summary of economic projections, the FOMC sees the unemployment rate increasing to 4.5% this year. Jó, a munkanélküliség ráta meg fog nőni 4,5%-ra az évre, arra számítanak. És hogy előzhetitek ezt meg, hogy hóga jóba ne görögjön tovább? Legyen elbocsátási hullám. Hát ez csak egy esztimáció, ez egy tippelés, csak tippeltük ezt a 4,5%-ot. Teljesen egyáltalán nem biztos, totál bizonytalan tipp, amit mondtunk, ennyi. Szó szerint ezt mondja, hogy totál bizonytalan tipp, amit mondtunk, ezt nem én fordítom át. Mi az ára annak, hogy levigyük 2%-ra a mesterséges inflációra ezért sztorit? Ha nem tudnánk levinni a 2%-os mesterséges inflációra a számot, az lenne a legnagyobb baj. High and volatile, and it's hard to invest capital. It's hard for an economy to perform well, and bla bla bla, magas infláció nem jó a befektetőknek, meg a gazdaságnak, meg senkinek. Be kell mennünk oda, vissza kell mennünk, ahogy negyed évszázadig nyomtuk itt a 2%-os pénzrontást, mert az a fantasztikus. Historically, it's been hard to contain unemployment, and the question is. A történelmileg visszanézve nehéz volt fenntartani a munkanélküliséget. It depends on whether so recessions tend to be non-linear, and so they're very hard to model. A recessziók azok nem egyirányúak, vagy nem is tudom, lineárisak, mindegy. When a recession happens, the reactions tend to be non-linear, and that's what so. De amikor megtörténik a recesszió, akkor a reakciók azok lineárisak, de jó? Mondasz valamit arról, hogy mi lesz a munkanélküliekkel, vagy össze-vissza beszélsz? Majd levisszük az inflációt, mert tudjuk, hogy ez a lényeg. Ez a válasz a munkaügyi kérdésre, hogy majd levisszük az inflációt mesterséges 2%-ra, mert az a lényeg. 3-4 gazdasági óriás növekedést már csináltunk, már ugyebár szétmanipuláltuk itt a rendszert, meg nyomtattuk a felelet nélküli pénzeket bele, úgyhogy nagyon sok mindent elértünk már, jaj de jó. Nagyon hosszú mesterséges növekedések is lehetnek a világgazdaságon infláció nélkül is. Pű, a kis embereknek is kéne több pénzt adni, hát ez hülyeség, mert mindig azt mondja, hogy nem akar több pénzt adni senkinek. Na jó. Az elmúlt 2 hét eseményei során azt akarom kérdezni, hogy soft landing, finom földetérés lehet-e még? Még túl korai, hogy azt mondjuk, hogy milyen hatása volt ezeknek a bankcsődöknek. Túl korai még.
then the greater will be the Minél tovább fent tudjuk tartani, meg tudjuk etetni az embereket, hogy a piramis játék az rendben van, minél tovább ezt el tudjuk hitetni, annál valószínűbb, hogy akkor finom földetérés lesz majd. Még mindig azt hiszem, hogy van lehetőség, hogy elérjük a finom földetérés. Próbáljuk majd ebbe az irányba haladni, megtalálni, hogy George is szétrakja magát. Just wondering how many financial institutions have been issued matters requiring retention or matters requiring... Mennyi pénzintézmény? Már hány bank jelentette be, hogy csődbe fog menni? Mennyivel van gond? Nem tudom, fogalmam sincs. Those are serious regulatory, particularly immediate attention. That's and I guess there were 6 of them. Talán 6! 186, atya úristen, 6-ot hazudik az ember, mikor kihozták egy 186 bank, meg mindjárt csődbe. Hogy fogjátok betartani majd a szigorításokat a bankoknál? Nagyon jó kérdés. És ez a lényeg, és majd nekem ezzel kell foglalkozni. Szerintem te ezzel erre gondolsz, hogy mivel garantálhatjuk, hogy ez ne forduljon többet elő. Tudsz bármi konkrétumot mondani? Hát, ha tudnék, akkor elmondanám, de nem tudok erről se. Ez a vizsgálat még folyamatban van. Semmi más nem akarok, mint hogy kitaláljuk, hogy mi történt. Piramis játékra építitek a pénzrendszert. Elmondom neked, nem kell ez nyomozás. Félinfókat nem akarok mondani. Nagyon komoly vizsgálat megy a háttérbe. Olyan független emberek vizsgálódnak. És én nagyon magabiztos vagyok, hogy nagyon megnyugtató lesz az eredmény majd. Curious, how do you view financial conditions right now? If credit becomes expensive enough, choking off... Ha drágák lesznek a hitelek most, és megfojtjátok a növekedést, and have the bank failures prompted any discussion around changing the implementation of the balance sheet runoff? Thank you. Tehát igen, a pénzügyi mérleg mennyivel lesz több a pénzetek, meg kevesebb itt most a banki csődök után. Erről nem nagyon beszéltünk. De mindig mondom, hogy majd változtatunk, hogyha jónak látjuk, akkor módosítunk mindenen. Curious how you view financial conditions now, and if credit were to tighten enough, if that would prompt a rate cut. És igen, hogyha nem adtok annyira hitelt majd az embereknek a bankoktól, akkor rendben leszünk. A pénzügyi terep az eléggé szűkül, elég szar helyzetben van most. A hagyományos pénzpiaci indexek, hát S&P, Nasdaq, Dow Jones, stb. Azok a kamatlábra meg ilyesmire reagálnak. The question for us though is how significant will that be, and how, what will be the extent of it, and what will be the duration of it, and then once you know that, there's a fair amount of research about how that with broad uncertainty bands, how that works its way into the economy over what period of time. So, jaj, George szétrag, olyan mellébeszélés megy, hogy az valami förtlen. Majd először tudjunk valami adatot, hogy ez milyen komoly, meg meddig tart, és ha majd tudunk valamit, akkor utána majd van egy csomó könyv, amiben majd utána nézünk, hogy mit kell csinálni. Ezt magyarázzam már percek óta. Említettem a kamatláb csökkentést, de a kamatláb csökkentés az most nincs porondon, azon nem gondolkozunk még kamatláb csökkentésen egyelőre. Köszönöm mindenkinek, jó, itt a vége. Egy korty, aztán nézzük George-nak a kommentjeit. Korán, 3-4 óra, csak 3-4 óra volt, igen, mondja George, hogy általában egy óráig szokott tartani, de most csak 3-4 volt. Egy csomó kérdés elő kitért, ugyebár. So, you know what? I know a lot of you guys saying, well, Bitcoin's dumping, right? First of all, it's not dumping. It's a little bit lower than this morning. Milyen 15k itt I am viccelések. quite surprised that we're not seeing this Bitcoin go higher. And here's the reason. És érdekes, George is csodálkozik, hogy miért nem ment a Bitcoin magasabbra. Annak ellenére is, hogy mindent bevetett Jerome Powell, hogy megpróbálja elhitetni mindenkivel, hogy szuper fasz a helyzet. De nagyon-nagyon óvatos volt azért.
he started his announcement by talking about this new lending program. A bejelentését ugyebár az új bankhitelezős programmal kezdte. And FDIC and the Treasury Department, they made this new loan program that Megcsinálták ezt az új bankhitelezős programot. Assets as collateral and they can borrow against it, right? He's very careful in terms of what his word choice. Nagyon óvatosan válogatta a szavait. That's not actually true. That loan program was specifically designed for bonds, treasury notes. Vagyontárgyakról beszél, de az állampapírokat jelent. Okay, because they held nothing but treasury notes. Mert a bankoknak kb. Semmiük nincs, csak állampapírjuk, USA állampapírjuk. Basically, the money that the US government has borrowed from these banks Alapjárt... selling treasury notes are now being taken back as collateral. Alapjáraton, amit az USA vett fel hitelt arra, hogy ugyebár eladta az állampapírét ezeknek a bankoknak, most akkor ezt használják fedezetként, ami amúgy hitel. Adda vissza ugyanaz, mint ami tegnap volt a Twitteren, hogy ugyebár körbeadják a $10 meg a $20, azt akkor mindenki a pénzénél van, az semmi nem történt valójában. Nagyon óvatos volt emellett még azzal is, hogy azt kimondja, hogy azért emel csak 4%-ot, mert hogy a bankok majd ott szűkíteni fognak, meg megszorítások lesznek a bankoknál szerinte, és akkor majd azt fogja elvinni a balhét a kamatlábemelés helyett. That's really code for we're afraid these banks are going to stop lending out money. És akkor azt mondja George, hogy ez a kód, ez a titok itt a háttérben, hogy a lényeg a színfalak mögött az van, hogy ahogy a bankok, akkor így félünk attól, hogy kevesebb hitelt fognak majd kiadni a bankok. Mert ha az emberek nem teszik be a pénzüket majd a bankokba, de még nem csak, hogy nem teszik be, még ki is veszik, akkor a bankoknak nem lesz több pénze. And second of all, they're desperate. They're not going to try to loan out money that's flying out from their doors. So that's what he's talking about, credit tightening. So basically what he's saying is, alapjáraton azt mondja, hogy we anticipate there will be credit tightening. We just igen, arra számítunk, hogy a hiteleket szigorítani fogják a hitelfelvételeknek a feltételeit. Alapjáraton beismerte, hogy félünk attól, hogy gyenge a bankszektor, és még rosszabb lehet a helyzet, ezt fél beismerni. De meglepett engem ez a megbeszélés. Mert én is azt hittem, hogy simán davisabban, sokkal bikábban áll hozzá, én is azt hittem, hogy legalább azt elmondja, hogy többé nem lesz kamatlábemelés. Biztos, hát így van, megmondták neki a háttérből, hogy nyomja 1000-re, hogy mindenki nyugodjon meg, minden teljesen biztonságos a bankrendszer, a piramisjáték, meg minden, ezt kellett nyomnia. És vigyetek még több pénzt, ugyebár még több pénzt vigyetek a bankokba, mert mindenre garancia van, meg mindent biztosítunk. Igen, ne aggódjon senki a bankok miatt, mindenki hozzátok 1000-rel a pénzt a bankokba, mert hát amúgy még jobb, ha valami csődbe vagy a piramisjáték. Ezután a megbeszélés után billiók fogják kimenekíteni a pénzüket a bankokból kivenni. Hát meglátjuk, remélem, az csak jó lenne. Igen, az igazságot jövően próbálta elkerülni, meg más szavakat, meg félrebeszélni, hogy ezt ne kellene elmondani egyértelműen. Majd nyomtatnak még több pénzt, aztán odaadják majd a bankoknak. Így működik a rendszer. Végső soron. Bikásan állt hozzá azzal kapcsolatban, hogy várni akarnak, meg megnézni, hogy mi lesz, még várnak. Minden a gazdaságról, meg munkaerőpiacról, igen, senkit nem érdekelt a gazdaság, meg munkaerőpiac, mindenkit a bankcsőd érdekelt, ugyebár?
Szerintem majd rájön a Wall Street, hogy bibikás dolgokat mondott az ember. És egy-két nap majd most rájönnek az emberek, egy-két nap, és akkor meg is indulunk felfelé. It actually wasn't. He actually opened up to the idea that, okay, you know, we may have to just stop rate hikes altogether because of... De igen, mert azt is elmondta, azt is beleszőtte, vagy elkotyintotta, hogy lehet, hogy nem fognak már kamatlábat emelni, de nem mondta fixre. Na hát mondja George, hogy ugye, hát majd csak a bank rosszabbodna, a banki helyzet, az csak juttanna a bitcoinnak. What more do you need when there's weakness in the banks? You go with something better like Bitcoin. Mi több kell ennél, ha gyengék a bankok, ugyebár mennek csődbe, akkor itt a bitcoin az megtartja magát erősen. Alapjáraton azt próbáltok mondani, hogy ne aggódjon senki, a bankok biztonságosak, mi garantáljuk mindenkinek, hogy rendben van a pénzetek, meg milyen szabályokat kell majd bevezetni, de hogy milyen szabályokat fognak, meg hogy fogják a problémát megoldani, azokról csak kitért a kérdések előtt, azokra nem válaszolt konkrétan. Azt mondta, hogy majd a segédigazgatója megmondja, de hát ő az igazgató, ő miért nem tudja ugyebár, hogy mi történik náluk a házuk táján. De valószínűleg lehet, hogy tudja, ő csak nem akar beszélni róla. You know, deflection like that doesn't make him look good. Anyways, that's kind of like the summary of everything. Akárhogy is kb. Ez az összegzése a FOMC-os meetingnek. Ha elgondolkodtak egy percig rajta, hogy mi történt, a bankok nem lesznek jobb helyzetbe, csak gyengülni fognak a bankok, több pénzt fognak kivenni a bankokból. A kormánynak nagyon óvatosnak kell lenni ezeknek a hivataloknak. Szóval be kell indítaniuk a pénznyomtatást és megvédeni a bankokat, egy csomó feladat nélküli pénzt nyomtatni. És az adófizetők zsebén is meg fog majd látszani ugyebár, meg az infláción. De hát azon most se mutatták, hogy lefelé fogják rajzolni az inflációt, hiába nyomtatnak sok pénzt. Ugye semmi racionalitás nincs az egészben. Na, a Dixie 102 félen. I think Wall Street's digesting this. 102.3, jó. A Wall Street megemészti majd ezt nem kell, erre nem kell rossz dologként tekinteni. Hát most csak kiirtották szerintem itt a túl nagy tőkeáttéteseket. Meglátjuk. We'll just wait and see. I do remember last time we had a FOMC meeting, this very thing happened during the meeting, and afterwards we got a little bit weaker, and then that night or the next day we started... Igen, ahogy George is úgy emlékszik, az előző fontos meetingen is ez volt, hogy volt csökkenés, utána egy-két nap eltelt, az már indult felfelé a piac utána. Nézzük is meg. Alright guys, that's pretty much it. I'll let you guys go. Overall, stick with Bitcoin. Hát nem utána, csökkenés volt a következő után. Az előző után. Jó, hagyja mindenki a bankokat, ne kelljen megmenteni titeket, valami olyanba fektessetek, ugye a bitcoinba, amik mellett csődbe mehet a világ összes bankja, akkor is megmarad a vagyonotok. Jó, jövök majd este később a következő adással. Goodbye! Thanks for the stream, George. Hello, nem is írtam, pillanat. Jó, oké, köszönjük az adást, és akkor itt is köszönjük az adást, úgyhogy ez volt a fontos meeting mára. Azt mondja, hogy hát meglát, jó, be is pirosodtunk, igen, de hát ez semmi, hát ez még csak biri pár száz dollár. Atya úristen, 27 000 alá sem mentünk le. Hát ez valószínűleg hány százalékot szakadt ez? Shots per kb. 3-at, akkor 30x-es, 50-100x-es tőkeáttéteseket most már kiírtották. Aha, még a 25x-es tőkeáttéteseket is kiírtották talán, hát meglátjuk majd mi lesz a következő napokban. Ugye már olyan rossz hírek, semmi nem jött, nem tudom miért szakítják, azért szakítják, mert mindenki zöldre várta a szerdát, úgyhogy ezért mi lett? Piros.
mert ugye már ez egy horrorfilm ez az egész. Hogy tudják megijeszteni jobban a másikat, erről szól a tőzsde. Jó, majd lassan elkezdünk zöldülni. Na, azt mondja, hogy igen, a bitcoin $27.500 legyen ennyi mára, holnap ismét jövök a friss hírekkel, addig is további szép estét mindenkinek, sziasztok!